Szavaztok, szép jó napot! Mindenkit nagyon sok szeretettel üdvözlünk Szoki konyhájába, drága feleségemmel, Szilvékével együtt, ahogyan azt megszokhattátok. Csodálatos hétvégét kívánunk mindenkinek, ha gondoljátok, tartsatok velünk. Egy fantasztikus kolbászkrémes kiflit hoztam nektek, kell tészta az alap, és ebbe kerül majd egy fantasztikus kolbászkrém, megmutatom az elkészítését. Akár több tésztafajtánál is tudjátok alkalmazni, tudjátok tölteni a tésztákat, vagy éppen föltekerni, ahogy én most fogom tenni ezt. Egy nagyon tökéletes és finom kolbászkrémes kiflit mutatok meg nektek. Na, elsőképpen viszont nagyon szépen köszönjük a lehetőséget az alza.hu-nak, hogy lehetőségünk adódott kipróbálni, tesztelni ezt a gépet. Nagyon-nagyon szeretjük, többféle receptet elkészítettem már itthon belőle. Itt éppen tegnap kiflit sütöttem, tehát sok mindenen túl vagyunk, húst daráltam. Rengetegféle funkciót tudtok használni. Ne tovább, itt visszatérve, azt is sokan kérdeztétek, hogy honnan szerezzük be a konyhai termékeket, amiket használunk. Hát nagyon sokrétűen szoktam én ezt beszerezni, de többféle dolog az alza.hu-ról származik, sőt, mi több, még a Gimbal is, ami a Szilvike kezében van, tehát merem ajánlani őket, egy nagyon korrekt és tisztességes csapat, és tényleg minőségű árukat árulva. Na, kitérve a gépre pár szóba, amit nagyon fontosnak tartok elmondani, a súlyát. Hát elsőképpen a súlya az 7,6 kg. Ugye ebből adódóan tele van fémalkatrészekkel és nem műanyagokkal, tehát igazán tartós és hosszú távú munkára fogható, ha ti gondoljátok, és ha igénybe veszitek, természetesen csak jó recepteket kell hozni, és dolgozhat a gép. Na, tovább megyek, 5,5 literes az üst, tehát egy nagyobb mennyiségű tészta is elkészíthető benne. Kekszet tudtok készíteni, van ilyen kekszkinyomó természetesen benne, tehát ilyen daráló szinten, de hát ilyen receptet is hoztam. Ugye ételaprítás felsőfokon, többféle aprítási módszer és lehetőség, húsdarálás, húsgolyó készítés, házi fagylalt, házi joghurt, ilyet is tudtok vele készíteni, habverés, turmixolás, dagasztás, krémkeverés, és van hozzá 3 tálcsa, tudtok reszelni akár sajtot, akár krumplit, káposztát, és sorolhatnám, vagy éppen kígyóborkát a salátához, tehát rengeteg funkciót tudtok használni. Na, tovább lépek, mutatom és mondom a deszkának a tartalmát. Láthatok paradicsompürét, paprikapürét, kevés ketchupot, kolbász, zsírt, borsót, vöröshagymát, fokhagymát, petrezselymet, lisztet, 4 darab tojást, 3 darab tojás a tésztába, egyel megkenni fogunk. Pontosabban a 3 darab tojásnak csak a sárgáját használom föl. Láthatok pici cukrot, élesztőt fogok felhasználni, tejet, sót, vajat, egy derejevágót, ami nem teljes mértékben fontos, mert akár egy pizzavágóval is föl tudjátok szelni majd a tésztát, vagy a legrosszabb esetben egy késsel. Azonnal kezdünk, és megmutatom nektek ezt a nagyon finom ételt. Első körben jöjjön egy kis vöröshagyma és fokhagyma aprítás. Nagyon-nagyon egyszerű a módi, sok-sok videóban mutattam. Itt az a lényeg, hogy minimum ilyen gorombára vágjátok össze. Ugye lesz elsőként egy hőkezelés, majd a kolbásszal meg fogjuk rogyasztani a hagymát, és teljes mértékben az vissza fog puhulni, tehát attól nem kell félni, hogy kemény lesz. Na, vöröshagyma szinten ennyi, kezetekre vigyázzatok, az a legfontosabb dolog. És aki úgy érzi, hogy egy kicsit goromba a hagyma, nyugodtan ilyen módszerrel át lehet menni egyszer-kétszer rajta. Fokhagymaművek, ripiropi technológia, gyönyörű szépen szétdurrantottam, ezt egy ilyen pici apróra vágom össze. Így járok el az összes hagymával. Nagyon-nagyon egyszerű és gyors a folyamat. Utána rátérünk a kolbászkára. Jöjjön a következő hagyma. Elsőként készülhet a kolbászkrém, mint látjátok, egy csapott evőkanál zsírt használok összesen, hiszen majd még hozzá fog jönni a kolbászmorzsa, és abból is ki fog sülni zsír, tehát óvattyával. Jöhet a vöröshagyma, fokhagyma kombó, le fogom futtatni, meg fogom rogyasztani a hagymákat, addig meg kényelmesen össze tudjuk vágni a kolbászt. Egy nagyon pici sót teszünk hozzá, hogy ez minél hamarabb és minél könnyebben megtörténjen. Nem szabad túlsózni, inkább kóstolni kell. Na, itt hagyjuk takarékon, és készítjük a kolbászmorzsát. Készülhet a kolbászmorzsa, annyit kell tenni, megfogtok egy kolbászt, ha ilyen gírbe-gúrba a kolbász, érdemes egy nagyon picit rátenyerelni, egy nagyon picit lenyomni, és utána, mint mutatom nektek, gyönyörű szépen csak föl kell szeletelni,
ha föl van szeletelve, el kell csikozni. Itt a végén akár lehet fordítani egyet rajta. Kezetekre vigyázzatok, tényleg ez a legfontosabb dolog. Na, ezt félre is teszem, hiszen ezeken mutatom meg nektek, akár el is lehet vágni. Egyszer megfogjátok, fölcsikozzátok, keresztbe fordítjátok, kezit csókolom, és el lehet így vágni, készen is van a kolbászmorzsa. Itt a végén, amik lejöttek, úgy szintén el lehet így morzsázni. Ez is pici méret, és természetesen a hőkezelés alatt még szét is fognak egy nagyon picit főni. Így járok el a másik kolbásszal is. Nagyon-nagyon egyszerű a dolog. Hát ez miatt nem érdemes elővenni egy dajálót, én úgy gondolom. Nagyon kellemesen megrogyott a hagyma, nézzétek meg, és ezt a kicsi zsiradékot, ezt a csapott evőkanál zsiradékot föl is kapta. Na de most jöjjön a kolbászmorzsa, hozzáadom, és kb. 3-4 percig össze fogom pirítani. És a kolbászból természetesen egy nagyon pici zsír ki fog jönni. Addig összevágjuk a petruskát. Jöhet a petruska összevágása. Ha véletlenül valaki nem rendelkezik otthon petrezselyemmel, akár szárított formába mehet hozzá a petrezselyem, vagy ha az sincsen, és éppen van egy kis morzsolt bazsalikom otthon, tökéletes a receptben. Na, hadd szóljon! Megvágom 2-3-szor, egy pici kupacolás, ahogy szoktam volt mutatni, és elkezdem összevágni. Teljes mértékben rátok van bízva, finomra, durvára, gorombára, ami nektek szimpatikus. Én olyan közepes méretűre vágom össze. És nem is kell egy nagy mennyiség, látjátok. Tovább is léphetünk, nagyon szépen összepirult a kolbász a hagymákkal. Következésképpen jöjjön a paradicsompüré. Lágy paradicsompüréről van szó. Akinek tömör, az higítsa föl. Nemes egyszerűséggel. Jön a kevés ketchup, amit belepumpálok. Minél többfajta paradicsom van benne, annál finomabb, ezt higgyétek el. Tökéletes. Jöjjön a pici paprikakrém, ami sós, tehát a sóval vigyázni kell, inkább kóstoljatok, ez nagyon-nagyon fontos. Patent, teszünk bele épp egy nagyon pici cukrot, hogy minél jobban kihozzuk a paradicsomos ízeket. Aki nem szeretne, hagyja ki. És jöjjön egy kevés bors, színes bors, nagyon-nagyon kedveljük, és illik is hozzá. Tökéletes. Ne tovább, a petrezselyemnek a teljes mennyiségét hozzáadom, lényegében elkezdem felfőzni. Látjátok, nagyon-nagyon laza az állag, kb. Egy 10 perc főzés, kihajtjuk belőle a vizet, a nedvességet, és gyönyörű szépen be fog sűrűsödni. Lassan készítjük a tésztát. Ebbe a pillanatban gondoljátok, már lehet kóstolni. Nem valószínű, só kerül még bele. Nagyon-nagyon kellemes. Jöhet az élesztőnek a felfuttatása, meglangyítottam a tejet, akár az egész mennyiséget meg lehet langyítani. Hozzáteszem ezt a nagyon kevés élesztőt. Hozzápakolok épp egy nagyon pici cukrot, ennyit körülbelül. El fogom keverni. 2 mozdulattal. Ennyi az egész. És lényegében a lisztből egy nagyon-nagyon pici mennyiséget rá fogok tenni. Tudjon mibe és jól kapaszkodni az élesztő, ennyi. Letakarom a pici ruhámmal, és kb. Egy 3 perc alatt szobahőmérsékleten gyönyörű szépen föl fog jönni. Nagyon szépen felfutott az élesztő, mint mutatom nektek, és érdemesként időbe vegyétek le vagy a ruhát, vagy épp a kéztörlőt róla, ne tapadjon fel ez a nagyon szép és értékes alapanyag. Ahogy szoktam volt mondani, gyönyörű szép sörhabos az egész, ennyire kell felfutatni, akár ruha nélkül még mehetne egy picit tovább, igazából innentől kezdve semmi értelme. Na, mutatom az üstöt, kialakítottam egy kis krátert, jöhet bele az anyag, amit egy nagyon-nagyon picit ki is lapátolok, nyilvánvaló, hiszen értékes. Tökéletes. Mehetünk tovább. Hozzápakolom a puha vajat, ami lehetőleg legyen puha. Hozzáteszem a 3 darab tojásnak a sárgáját.
és lényegében hozzáöntöm a maradék tejcit, ami ismételten lehet langyított. Teszem a gépbe az üstöt, és lényegében elkezdhetünk dolgozni. Pontosabban, majd a gép dolgozik helyettünk, bocsánat, ezt így megfordítom, tökéletes, és a legvégén, majd miután elkezdett keverni a gép, körülbelül fél perc múlva teszek hozzá egy kis sót, tehát itt semmi esetben nem fog érintkezni. Tökéletes, indítom a gépet. És szerintem ki se kapcsoljuk a kamerát, csak hogy azért meg tudjam nektek mutatni, hogy milyen gyorsan és szépen dolgozik a gép, pontosabban a kanál is, hiszen nagyon-nagyon gyorsan összeszedi a tésztát, nézzétek meg, és pillanatokon belül már ki is alakul, természetesen tovább kell dagasztani, ez a folyamat egy 3-4 perc körülbelül. Na, ebbe a helyzetbe is nem is várok tovább, hozok egy nagyon pici sót magammal, ugye ilyenkor már bőven lehet sózni, nem történik meg az az eset, hogy hozzáér az élesztőhöz, tehát koncentráltan érintkeznek egymással. Körülbelül 2 ilyen félpupos teáskanállal teszek hozzá. Ennyi. Mutatom a kész állagot majd nektek. Menet közben elkészült a kolbászkrém, és nézzétek meg, gyönyörű, szép, sejmes, krémes az egész. Kihajtottunk egy kis vizet belőle, természetesen, ahogy említettem nektek, le is zárom a tűzhelyet, és ez azt jelenti, mint látjátok, nagyon-nagyon szépen lehet majd vele dolgozni, kenhető, krémes az állaga. Félreteszem, hagy hűljön. Lassan kész van a tészta is. Meg vagyunk a tésztával is, amit azonnal megmutatok nektek. Nézzétek meg, fantasztikus, sejmes lett ez is, majdnem, hogy fénylik a tészta. Következő effektus, jöhet ki a szerszám, és jöhet ki az edény. Annyit fogok tenni, félretesszük a tésztát, ki fogom lapátolni, ráteszem a táblára, és lényegében pár mozdulattal egyszerűen át fogom gyúrni. Miután ezzel meg vagyok, elkezdem kereszteni, hát majdnem, hogy a duplájára, utána jöhet a nyújtás. Pár mozdulattal nézzétek meg, érdemes a tésztával még egy picit törődni, foglalkozni, hiszen igényli azt. És sokkal szebb végeredményt fogtok kapni, meglátjátok. Tökéletes, ennyi. Gombócozunk egy nagyon picit, megpaskoljuk a tésztát, hozom a konyharuhát, de mielőtt letakarnám, épp egy nagyon-nagyon pici lisztet teszek rá, ne száradjon. Tökéletes, ennyi. Azonnal mutatom nektek. Mutatom nektek, és mint látjátok, nagyon szépen megkelt a tészta, nincsen más dolgunk, épp egy pici lisztszórás, és a környezetének is. Elkezdjük gyönyörű szépen kinyújtani, hallgassátok! Húj, de jó hangja van. Na, és nagyon szuper az állag, látjátok. Elkezdem gyönyörű szépen kinyújtani, majdnem, hogy tábla szélessége, hosszúsága. Pontosabban így értem ezt, és kb. Ekkora tésztát nyújtunk, tehát jó lapos lesz. Dolgozunk rajta egy nagyon picit, elmolyolunk, és utána lényegében elkezdem felvágni. Nagyon-nagyon szép, nézzétek meg. Nagyon kellemesen lehet vele dolgozni. És ha egy picit feszes lenne a tészta, nem egy videóban mutattam nektek, meg lehet épp egy nagyon-nagyon picit szellőztetni, és miután ezt megtettétek, gyönyörű szépen újra lehet nyújtani. És nézzétek meg, szellőztetés után nagyon szépen alakul. Na, egy picit molyolok vele, legyen jó vékony a tészta, és lehetőleg kör alakú legyen. Csini-bini. Idáig körülbelül le fog jönni, és széltébe, hosszába így egy lesz. Nagyon szépen alakul. A tábla lehetne egy picivel nagyobb. Már a kör alakra értem. Egy picit feszül a tészta. Megint, ha gondoljátok, szellőztessétek meg. Egy-két mozdulat az egész, nézzétek meg. Nem is ragad le. Van pont annyi liszt alatta, amennyi kell. Ismét jöhet a nyújtás. Majdnem leesik a földre mindjárt. Na, lassan meg is vagyok.
és hozom a derejevágót, de mint említettem nektek, nyugodtan és bátran egy pizzavágóval, vagy akár egy késsel is tudtok dolgozni. Nagyon penge lett. Itt egy picivel vastagabb a tészta, nem kell foglalkozni vele, kézzel egy picit rá lehet menni. Na, ennyi, meg is vagyok. Jöjjön a derejevágó. Hát megpróbálunk precízkedni, már amennyire sikerül, de lényegében olyan nagyon nagy jelentősége nincsen. Szépen el fogom vágdosni, el fogom osztani a tésztát az öreg szemeimmel, már amennyire megy, de mint szoktam nektek mondani, házi sütemény, házi sós sütemény, tehát ha van egy kis elállás, méret probléma, abban semmi gond nincsen. Na, tökéletes. Hozom a krémet, és lényegében el lehet kezdeni tölteni. Át is lapátolom egy másodperc alatt, hogy ezt kényelmesebben meg tudjam tenni. Beleteszem egy üvegtálba, és azonnal mutatom nektek itt a konkrét betöltést. És ha egy pici maradna ebből a krémből, tökéletesen el tudjátok használni mondjuk meleg szendvicsnek. Na, hadd szóljon, Szoki, ne zörögjél. Megfogom a krémet, belehelyezem, és természetesen, hogy ne legyen minden ilyen ragacsos, vagy éppen krémes, nem is töltöm túl, hanem összességében ennyit. Egy nagyon-nagyon picit elrendezem, idáig fölhúzom, és lényegében mutatva nektek elkezdem fölhajtani. Gyönyörű szépen kialakul a kifliforma, itt a végét egy nagyon-nagyon picit meg lehet húzni, kezit csókolom, hozom a tepsire, így fogunk kinézni, és természetesen amikor ezzel megvagyok, ismételten kelni hagyom kb. Egy 25 percet. Nagyon-nagyon penge. És meglátjátok, amikor kisül, nagyon-nagyon jól néz ki, és fantasztikus ízek lesznek. El lehet tenni másnapra is, ha gondoljátok, tehát ez vajpuha marad másnapig is. Ennyi, jöhet a hajtás-pajtás, és készen is vagyunk. Itt a végét egy nagyon-nagyon picit meg lehet húzni. És az utolsó kis vékony rész kerüljön alulra. Ennyi. Folyt köv, így járok el a többivel is. Elkezdtem felfűteni a sütőt 190 fokra, és közben mutatom nektek a péksüteményeket, hát nem is kell semmit mondanom, gyönyörűségesen megkeltek. Na visszatérve 190 fok, alsó-felső sütéssel dolgozunk, középső polcon, és így fogjuk kb. 20-22 perc alatt készre sütni a termékeket. Hát már magában így nagyon jól néz ki. Egy darab egész tojás, egy manipulátor, felverem a tojglit, nem kell teljesen krémesre, habzásig, egyszer jó föl kell keverni, és lényegében utána nagyon-nagyon óvatosan meg kell kenni a süteményeket. És mehetnek is a sütőbe. Azért mondtam, hogy óvatosan, ezt a kelt tésztát nem szabad lenyomni, ez a lényeg. Na, egy picit még dolgozom rajta, lényegében ennyi. És hozom is az ecsetet, kenőtollat, és nagyon-nagyon óvatosan átkenem a süteményeket. Hamarosan dugjuk be a sütőbe őket. Csodásak, nézzétek meg! Éppen vékonyan, nagyon-nagyon halványan, finoman és érzékien kenjétek őket. És jusson mindenhova egy kevés tojás, nyilvánvaló. Azonnal dugom a sütőbe. Mehetnek a kolbászos kiflik a sütőbe, meg vagyok a kenegetéssel is, nézzétek meg, csudaszépek lettek, nyitom a sütőajtót, és természetesen, ahogy említettem nektek, kb. 20-22 perc alatt tökéletesen készre fog sülni. Fantasztikus. Már így kinézetre nagyon-nagyon jól néznek ki. Ha megsül, na az lesz a csúcs. Megsültek a kolbászos kiflik, nézzétek meg őket. Nagyon-nagyon szépek lettek. Ahogy ilyenkor szoktunk eljárni, egy nagyon picit hagyjuk hűlni, és természetesen utána megmutatom nektek belülről is.
Nagyon kellemes az illat. Mutatok egy talpazatot. Nézzétek meg, mennyire csodás. Hát nem hideg az áru. Na, egy pár percet pihenjen a sütemény, természetesen utána megmutatjuk nektek kitálalva. Nagyon-nagyon hálás, nagyon finom illat, és hát az ízekről nem is beszélve, ha kipróbáljátok, meg fogjátok érezni a törődést. Mutatok még egy talpat. Hű, de csinos. Na, hamarosan találkozunk. Nagyon sok szeretettel mutatjuk nektek a kitálalt végeredményt. Olyan nagy változás nem történt, egyszerűen csak levettem a tepsiről, és áttettem egy porcelánba, egy kis tálpapírra, de lényegében azt szeretném nektek így megmutatni, hogy tényleg mennyire kellemes, és nagyon hambas lett a sütemény. Nézzétek meg, így csak megnyomásra vajpuha az egész, picit ropis a teteje, és ropis az alja, ez nagyon fontos, és hát ha gondoljátok, akár ezt tovább is lehet sütni, ez ízlés kérdése. Én nem javaslom, abban az esetben hát nagyon nagy eséllyel ki fog száradni a sütemény, és ugye, ha így ilyen puhára sütitek, akkor másnap, mint említettem nektek, nagyon-nagyon puha marad. Ha túlsütitek, akkor esetleg másnap már nem ennyire hamvas. Na, fogadjátok nagyon sok szeretettel, fogyasszátok el nagyon jó egészséggel, ki lehet helyezni hozzá egy kis ketchupot, majonézt, egy pici erőset, én nagyon szeretem az erőset, én egy picit majd meg fogom kenni még a tésztát, amikor elszabdaltam, vagy éppen beleharaptam, teljesen mindegy, de hát szabadon választott a gyakorlat, bármivel nagyon-nagyon finom. Egy kicsi mustárral és dijoni mustárral, fantasztikus az érzés. Na, hát fogadjátok sok szeretettel, búcsúzunk, próbáljátok ki a receptet, ha gondoljátok, látogassatok el az alza.hu-ra, nézzétek meg a gépet, én mondjuk erről egy linket ki fogok tenni, ide közvetlen a videó alá, és ott akár részletesebben el tudjátok olvasni, hogy pontosan mikre képes a gép, és egyébként még sok-sok videóval fogok jönni, amikor kipróbáljuk a darálót, a szeletelőt, és sorolhatnám, fagylalatkészítés, stb. Búcsúzom, és búcsúzás nincsen kóstolás nélkül. Drága húsom, ha szépen megkérlek, csak hogy ezt is meg tudjuk mutatni. Nézzétek meg! Pulzát! Ez a sütemény él, gyerekek. Nagyon-nagyon gusztusos, nagyon finom vajpuha, hólyagos tészta, isteni finom töltelék. Szevasztok, jó egészséget! Hamarosan ismét találkozunk. Jó étvágyat hozzá!